Ma Kosztarikának az egyik legeldugottabb helyét fogjuk meglátogatni, amit csak vízzel lehet megközelíteni, és ahova először el se akartak vinni. De nézzük meg, hogy oldottuk meg. Ez Tortuguero. Mantengan guardia que la situación se va a poner peor. Cuida tu espalda, pídele ayuda al hermano mayor. Sziasztok srácok! Egy újabb napra ébredtünk, vessük is bele magunkat rögtön ebbe a napba is. Az első állomásunk itt La Fortuna városában a főtérhez fog minket vezetni, hiszen szeretnénk megnézni az Arenal vulkánt, aztán rögtön indulunk tovább Kosztarika Kis Amazonaszába, azaz a Tortuguero Nemzeti Parkba, és meglátjuk, hogy a mai napunkba belefér-e az a túra, amit elterveztünk. Visszajöttünk ide a parkba, szépen süt a nap ma is, viszont a helyzet és a szituáció az az, hogy előbb még az eső is szemerkélt, viszont még mindig süt a nap. Lássuk, hogy látszik-e a vulkán. Nem hülyés. Ó, fene egye meg. És nézzétek meg, milyen felhők gyülekeznek ott. Hát én nagyon sajnálom, hogy nem látjuk ezt az Arenal vulkánt. Ez egy felkérő számunkra, hogy megnézzünk egy másik vulkánt, hiszen van itt azért még ezen kívül más is. Viszont milyen érdekes ott a felhő a vulkán fölött, ahogy ilyen vonullatokba megy át. Ez is nagyon szép így amúgy. Hamarosan most már megérkezünk, és ezt az egész helyet úgy kell elképzelni, hogy van egy utolsó nagyobb város, odáig van egy rendes út, aztán pedig tovább kell menned egy ilyen földúton, 4x4-es autót ajánlanak egyébként az útnak a megtételéhez, az utolsó szakaszhoz, mert tényleg olyan az út, hogy ha esik az eső, akkor sár van, bele tudsz ragadni, hogyha nem azzal mész, úgyhogy gondolom, hogy el tudjátok képzelni. És az út végén van egy kisebb falu, ahonnan indulnak a kis Amazonasba a hajók, amik átvisznek téged, hogy meg tud nézni ezt a helyet. Nagyon szép egyébként, itt vagyunk már közel hozzá, illetve a Karib-tengerhez is. Ez a rész már ahhoz tartozik, és nagyon gazdag az állatvilága, de ezt majd meg fogjuk látni, és akkor majd, hogyha valakivel megyünk, akkor esetleg többet is fogunk tudni erről a helyről mondani nektek. Haladunk most a célállomásunk irányába, a Tortuguero Nemzeti Parkba, és mindenhol azt írták, hogy földút vezet oda a hajós állomásig, meg ilyenek. Ehhez képest, ha nem is a legjobb minőségű, de aszfaltozott úton megyünk, aminek kimondottan örülök, bár egy kis kaland az sose árt. Szóval az a lényeg, hogy haladunk, még körülbelül 2 kilométer van addig, és akkor meglátjuk, hogy tényleg aszfaltúton fogunk-e oda eljutni, hogy el tudunk-e ma még menni erre a túrára, amit kinéztünk magunknak, ha nem, akkor holnap visszajövünk, mert hogy ezt nem fogjuk kihagyni, az biztos. A következő a szituáció. 2:30 van, és 3 órakor megy a public boat, amivel terveztünk menni Tortuguero-ra. Ugye az csak hajóval közelíthető meg. És 3 órakor indul vissza is a public, azaz a helyjárat-szerű hajócska. Szóval úgy néz ki, hogy ezt mára skippeljük, mert a privát hajó az 80 és 100 dollár között van, és ennyit nem vagyunk hajlandóak kifizetni azért, hogy visszajussunk. Úgyhogy a parkolásért is fizetünk meg mindenért. Szerintem ide be fogunk menni most ide az étterembe, és meg fogjuk kérdezni, hogy tudunk-e kártyával fizetni, mert nekünk az nagy könnyebbség lenne, és akkor a többit pedig akkor folytatjuk. Kitalálunk valami programot mára, 2:30 van, hogy mivel üssük el az időt tulajdonképpen, mert igazából ezért siettünk, hogy ide be tudjunk menni, és akkor annyival előrébb legyünk, hogy ezt ma megnézzük, és akkor indultunk volna rögtön tovább. Most megpróbálunk valakit szerezni, mert ugye nincs hajó, itt segít az egyik srác nekünk,
Mert amúgy kifizetnénk mi, akkor amúgy több pénzt is, tehát nem az a lényeg, hogy nem fizetünk ki, mert ugye $8 per fő per irány ugye a Tortugueiróba a sima helyi járat közlekedésű hajó, viszont az elmegy 14:42 van, az elmegy 3-kor, de viszont vissza nem tudunk jönni, és én viszont tényleg, tehát egy útért $80 nem fogok kifizetni a privát hajóért. Igazából most próbálunk megegyezni, hogy ha visznek minket egy kört, még hogyha be se jutunk Tortugueiro városba, engem az se zavar, mert nem a város miatt vagy a falu miatt vagyunk itt, hanem amiatt vagyunk itt, hogy lássuk a környezetet, lássuk a szép madarakat, állatokat, kajmánokat, stb. Tehát ez lenne a lényeg, hogy itt egy kicsit menjünk egy kört. Azért viszont hajlandóak lennénk több pénzt kifizetni. De hát lássuk meg, hogy mi lesz az egészből. He said he can give you a tour, go and back, and leave you two in the boat for $200. Like 2 hours in the river. And You think when I couldn't pay from Tortuguero $80, then I will pay 200? but is the prices is the only option. Nobody. Then I will skip There this. are more cheaper prices. I would like to skip the program, so that's easy. Why I should pay 200 for this piece? You know, you understand me, right? For $80, 1 hour in boat, go and back. Megyünk a Chávez után. Mondtuk is itt a... Kapitány, kisfiú, te. Én is kapitány vagyok, azért kérem szépen. Na igen, Itt igazad a van. hajós jogosítvány, szóval ha hajót adnak nekem, úgy is jó. Ó, és Ja. ilyen sárba kell itt lemenni. Mindegy, Az átmegyünk. kemény. Azért vagyunk. Melyik lélekvesztővel fog minket vinni a fiú? Vigyázzál, mert csúszik. Azt mondta. Kicsúszok a izémből, a papucsomból. Kicsúszol a papucsból? Várj egy picit. Várj egy picit. Mire várjak? Arra, hogy felvegyelek. Na, meg vagy? Meg. Így. Oké. Ez a kis lélekvesztő, amivel megyünk? Nagyon jó. Merre üljünk? Hát te az egyik szélén, én a másikon. Jó. Be vagyunk szorulva ide a mocsárba. Már kirúgja a fiú. Hopp, hopp, hopp. Már megyünk is. Kérem szépen. Így. Meg vagyunk dőlve, kérem szépen. Nézd meg. Itt van a víz rögtön mellettem. Jön egy krokodil, akkor a krokodil elkap. Milyen kedvesek a gyerekek, kiabálnak, hogy olá, integetnek, hello, olá! Na kérem szépen, akkor haladunk. Kérem szépen, akkor haladunk szépen lefele. Lássuk meg, hogy miket fogunk látni. Rengeteg madarat láttunk már ott a parkolóban. Is there any caimans or Yes, crocodiles? caiman and crocodiles. You see it often? Do you see often? Kanyarog itt a park területén, és ezt a Tortugueirót csak hajón lehet megközelíteni, és azért is nevezik Kis Amazonasnak ezt a részt, mert ahogy az Amazonas folyó, úgy ez a kis folyó is folyamatosan kanyarog itt az erdőben, és mint látjátok, folyamatosan jobbra-balra megyünk, és mindig az úgymond a külső íven hajózunk, mivel ott van mélyebbre kimosva a meder, és így nem akadunk fel. De jó, így srácokkal meg lehetett beszélni. Nehezen bólintottak amúgy rá, de azért sikerült megbeszélni velük, hogy ugyan, azért vigyetek már el minket egy körre. Mert több pénzt akartak amúgy kicsikarni belőlünk, mint $80, azt azért hozzáteszem. És egyébként még amit tudni érdemes erről a részről, mivel ugye nagyon sok százalék a víz ennek a területnek, így rengeteg szúnyog is található itt.
Úgyhogy érdemes magatokkal hozni azt a nagyon erős DIT vagy DIT-et tartalmazó szúnyogírtósprét vagy szúnyogriasztósprét. Amivel most engem is befújt a Merci, amíg pakoltam a táskát, és megvakartam a kezemet, és úgy ragad a kezem, hogy bármihez a hozzányúlok, úgy félek, hogy nehogy lemarja a gumit, meg az akármit, meg a műanyagot így megfogja. Ez annyira erős ez a spré, viszont ezt használtuk mi Tájföldön is, és nagyon bevált eddig. Úgyhogy ezt merjük ajánlani, majd vagy belinkeljük ide a videó alá, vagy majd megmutatjuk még a videóba is, hogy éppen milyen a csomagolása ennek a sprének. Egyébként tényleg működik, és ez nem olyan, hogy csak hogy magadra fújod, és akkor ülj meg, hanem ennek több órás hatása is van is. És amúgy, mikor mi megemlítünk valamilyen terméket vagy márkát, akkor nem azért van, mert mi azzal szerződtünk, vagy nem tudom. Szerintem mi vagyunk az utolsók így, akik videót csinálnak, akik szerződni akarnak bárkivel. Mi csak azért mondjuk el, mert szeretnénk átadni a tapasztalatainkat, hát ha nektek is segít. Azért említünk meg egy terméket, mert tényleg szeretjük, úgyhogy emögött nem kell képzelni semmit, szóval nem is értem azt, aki ezt így gondolja, vagy így gondolta a komment szekcióban, hogy mi bármit is hirdetünk. De hát ő tudja, hát ő dolga, minket ez nem érdekel. Ugye itt nagyon figyelni kell, mert nem csak hogy kajmánok vagy krokodilok, hanem kérlek szépen, Mercike, kígyók, nagy-nagy kígyók is lehetnek. Nem mindegyik kígyótól kell félni, mert például a boa, amit múltkor láttunk, ők, hogyha nyugton hagyod, akkor nem is támadnak. Tehát nem mérges kígyó. Az összes vadon élő állatot nyugodtan kell hagyni, tehát hogy nem szabad bántani őket, nyugodtanak kell lenni. Azt mondom, hogy nyilván a boa az nem mérges kígyó, hanem ő egy nyugodt természetű kígyó, vagy boa. Hát azt már elmondtuk, hogy itt van az a kis város, és sokan eltöltenek ott egy éjszakát, körülnéznek, és egész nap járják a dzsungelt. Mert nyilván nem csak ebből a részből áll, hanem vannak ilyen kisebb csatornái is ennek a kis Amazonasnak, és akkor oda szoktak elmenni. Ugyanazok az állatok vannak ott is, mint itt, ahol most mi megyünk. És nagyon rendes a srác, hogy mutatja nekünk, hogy hol vannak. Nyilván ő jobban ismeri a helyeket, ahol az állatok élnek. Már most láttunk 5 állatot. Nézzük, hogy mi lesz még a listánkra írva. Majmot is szeretnék még látni, remélem, hogy fogok. Gusta bailar la cumbia, bailando te conocí. Te gusta bailar la cumbia, bailando te conocí. Meg az is fantasztikus, hogy milyen nyugalom van. Én például sokkal jobban szeretek így menni, hogy nincs más ember, csak mi, és akkor nyugodtan meg tudjuk nézni a dolgokat, amiket szeretnénk. Azért rendes a srác, hogy így, hogyha lát valamit, akkor így képes, megfordul, külön oda megy, szóval azért úgy rászánja az idejét. Igen. Meg a szívesen megmutatja nekünk a dolgokat azért. Are you living also in Tortuguero? Are you living there in the small town in Tortuguero or? No, in Tortuguero. Yeah. You born there? You born there? Nagyon szép ez a rész, és pont olyan a víz is, mint az Amazonasban. Ilyen sötét színű, ugye, és hogyha megnézzük a drónfelvételeket, akkor is tiszta dzsungel az egész. És a dzsungel közepén ott van ez a picike kis
falu. Ott fölugrott, ott a majom. Hát tényleg. Ott a majom fönn. Me gusta bailar la cumbia. Bailando te conocí. Jönnek mögöttünk a versenyhajósok. Ott fognak melletted elszáguldani. Szevasztok! Szevasztok! Elindultunk visszafelé, most már szeljük a hullámokat, kérem szépen. Egy kicsit más sebességbe kapcsoltunk. Szépen megyünk most már visszafele. Majdnem bedőlünk a vízbe. Na látod, ide is elhoztalak titeket. Nem csak a Mercit, én olyan nagyvonalú vagyok, hogy titeket is elhozlak. Mindjárt Mercinek nézd meg, tiszta vízek, de ne nyúkálj már bele a vízbe. És hogyha leharapja valami, jönnek szembe velünk, most le kellett, hogy lassítsunk egy kicsit. Hello! Oj! Mercikem úgy néz ki, hogy lassan visszaérünk, és igazad lett. Nézd csak! Kérlek szépen, 17 óra 4 perc. 2 óra. 15 órakor indultunk el. A 2 órát visz az egy helyet. Igaz? Igen, az azért elég korrekt szerintem. Jó. Na, visszaértünk. Ott a helyi járat, kérlek szépen. És akkor valahogy letémfergünk akkor a hajóról. Megvárjuk, hogy a hajós kapitány azt mondja, hogy lóról. Vamos. Na. Gracias. Gracias. La pura vida. Gracias. Pura vida. Na. Nézd, csak itt vagyunk. És megyünk akkor visszafele. Elég nagy sár van, de hát ez van. Na mit szólsz hozzá, Mercikém, milyen volt? Nagyon jó volt szerintem. És akkor itt áll a kocsi. Látod, amikor ide leparkoltunk, akkor itt még árnyék volt. Amúgy rengetegen jöttek. Ha így alaposan szemügyre veszünk, akkor nem volt ennyi autó, amikor elindultunk. Ez a rész még, hát egy páran voltak, meg a másik oldalon, de amúgy ezek szerint ők is délután érkeznek meg. Csak azért jöttek annyian szembe, mert nekik a hotel intézi a transfert, és akkor összegyűlnek, aztán együtt elviszik őket. Ja. Úgyhogy az a lényeg, hogy ha valaki itt szeretne aludni, akkor előre le kell foglalni a szállását, és akkor 3-kor elindul az utolsó hajó, azzal bemész, holnap pedig visszamész, amikor szeretnél, de még el is mehetsz ott túrára. És ott is, hogyha szeretnél, akkor mehetsz priváttal, de mehetsz csoporttal is. Nyilván a privát az mindig drágább, $80 körül kell számolni. Me gustaría platicarlo de manera diferente. Lo que digo es lo que siento con respeto pa' mi gente. En la vida nada es fácil, hay que saber tener la mente. Respeto al que me respeta, no soy de andar de corriente. Conóceme bien y verás quién soy. Tuve que probar. Pestre megérkeztünk ide a Poás vulkán közelébe, ami nagyon híres a jó talajáról, rengeteg kávéültetvény van itt, úgyhogy a holnapi videóban, vagyis a következő részben azt fogjuk megnézni. Amúgy az idevezető útunk az nagyon lassú volt, nagyon döcögős, hiszen az autók is lassan haladtak egy sávon, ugye egy sávon ment a forgalom, és nagyon szűkek voltak az utak, mert
Először lefele mentünk, aztán meg nagyon sokáig fölfele, és most is egy olyan szálláson vagyunk, ami itt fent van a hegyen. Az a lényeg, hogy 2 darab ilyen villa van itt ebben az udvarban, és akkor mi lefoglaltuk az egyeset, van egy saját kis kerted, lehet menni fürdeni, hogyha olyan kedved van, meg hogyha több napra jössz. 2 szintes felül van az alvórész, van játékra lehetőség, alul pedig van a konyha, tehát tudsz főzni is magadnak, stb. Szóval alapjában véve nem rossz, egy családnak simán elmegy, hogyha eljöttök, és nem csak egy család, hanem akár egy baráti társaság is kibérelheti az egyik villát, a másikat pedig a másik, és akkor itt el lehet lenni, mert ez tényleg egy teljesen privát rész, privát parkolóval, és aki szeretne, az még reggelit is kérhet, de szerintem felesleges, hogy ha már van konyha, meg hűtő, akkor meg tudod magadnak venni, amit szeretnél. Úgyhogy itt voltunk ma, szóval a következő videóban innen fogunk tovább indulni, mert ez egy tökéletes pont felfedezni a környéket, meg a kávéültetvényeket. Hogyha kíváncsiak vagytok, akkor tartsatok velünk legközelebb is. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok. Sziasztok! Caught up with us, we went head first into the fire until we crashed and burned.